Persze 48 másodperces. Augusztus 25-én fog megjelenni. Hát ez nagyon jó. Az nagyon-nagyon jó. Ez így korrekt. Brutál korrekt. Na nézzük akkor. Nézzük akkor a videót. This is not a challenge for the faint-hearted, where the 20 best drivers in the world come together to take on some of the world's most historic circuits. That legacy continues today. It's lights out and away we go! I lost power. Just stay in the car for a second. There's not much in it at the front, with the two cars constantly vying for first place. It's a thrilling battle with neither driver giving an inch. We might still be early in the season, but that doesn't mean we can sit back and relax. So Everything is up for grabs, and nothing is certain at this stage. Here we go, with the Azerbaijan Grand Prix. I think we should be satisfied with the step we've done, at least here. Jézusom! Oh no, it's a spin! Pit lane. Go, please, back. Strap yourselves in. This is Formula One. Ez elég durva. Content kreátorok is kaptak egy anyagot, aztán az alá beszélnek. Van több részlet van. Jó. Ezt át tudod dobni nekem, Micsú? Kezdjük az elején. Hát ez nagyon jó, de azért látszódik, érződik, hogy azért ez menedzseres, tehát ez a tipikus kis menedzseres grafika. This is not a challenge for the faint-hearted. Tehát nagyon jó, nagyon-nagyon jó. Ezután megnézzük azt a videót. Tök jó, tök jó, tök jó. Még aprólékosnak is tűnik. Meg ez, hogy ezek a rádióbeszélgetések is elég, itt is nézve, grafika. Brutál jó. Akkor ezek szerint van ilyen vezetői hiba is? Hát... És akkor így fogod látni majd a versenyzőidet, mondjuk ez a Red Bull. Ülsz az autóba, tök jó, itt előre beállított stratégia van. Igen. És egy csomó info. Fú, baszki, hát ez elég kemény lesz majd azért ezeket így megszokni. Nem semmi. Nagyon pöpec. Majd, hogy is van? Tudsz kamera nézetet váltani, 5 kamera nézet van alul, meg lehet a pályára is váltani. Szerintem külön. Lehet gyorsítani majd az időt is, nagyon jó, nagyon jó. Aha, és akkor itt menet közben lehet állítani a stratégiát. Ja, lehet módosítani itt a stratégiát. Tök jó, baszki, tök jó. Nagyon fullos. Ezek túlságosan sok magyarázatot nem igen igényelnek, tehát most ott vannak az ábrák, változnak az adatok, ahogy növeled, változtatod a stratégiát, magáért beszél szerint. Ez is, tehát nem tudom mi történt ezzel a Williams-szel, szerintem ez egy defekt lesz. Ja, valami ilyesmi, de ez nagyon király, hogy ilyen van. Többféle stábtag. És hát ez zseniális. És itt lehet konkrétan a hátsó szárnyadat módosítani, és gondolom, hogy jó néhány más elemet is lehet majd módosítani.
Azt a büdös! Hát ez így! Aha! Millió adat! És ez az azerbajdzsáni pályára vonatkozik egyébként. Óriási. Nagyon ott van, tényleg. We might still be early in the season, but that doesn't mean we can sit back and relax. Hogy is volt még We egyszer? might still be early in the season, but that doesn't mean we can sit back and relax. Ja, mindent lehet Everything állítani. is up for grabs, and nothing is. Aha, itt jön a jelentés az új hátsó szájról, nagyon jó. Mit, hogyan módosítsanak, igen, nagyon jó. És itt a sponsor obligation is van. Hát valószínűleg majd itt a szponzorokkal kapcsolatban is kell majd foglalkozni. Design complete, igen. De jó. Here we go with the Azerbaijan Grand Prix. Na, hát ez csodálatos. Csodálatos. Hát ugye nyilván ugye itt vannak a főbb, tehát ez a fő képernyő lényegében. Talán ezt fogjuk látni majd a legtöbbször, szerintem. És hát a menü, és nem is a menü, hanem a kijelző, időmérő kijelző, vagy nem is tudom, minek lehet mondani ezt az oldalsó sávot, ezt a F1 TV modot. Nagyon jól néz ki ez a design, meg ahogy hozzáépítették az egész játékot. Jól néz ki tényleg. 4 perc múlva 40%-os eső, 40% az esőre, vagy csak a pálya 40%-án fog esni. Hát azért trükkös tud lenni, vagy ezt ki kell tapasztalni igazából. Apróság. Nagyon jó. Hát állítani a különböző fokozatokat, hogy óvja a gumit, vagy menjen rá a lehető leggyorsabb tempóra. Itt látható minden, hogy mondjuk Russellnél 96%-os az abroncs, és itt ugye figyelni kell a hőmérsékletre. Valamilyen hőmérsékletekre figyelni kell, ezt korábban is beszéltük már korábbi elemzésben. 0,88 környék plusz üzemanyag van, ott az RS jelzés, nagyon jó. És ez nem tudom, hogy pontosan itt akar, valamilyen hőfokot jelezhet, ez egészen biztos, mert erre nagyon figyelni kell majd a játékban, ez egészen biztos. Erről korábban kaptunk már bőven értesítést. Nagyon jól néz ki. És hát itt alul látható, röviden többen összefoglalva, hogy ki milyen fokozaton megy, Hamilton, Russell. Menjünk tovább. A következő. Érdekes kép. Leclerc Sainz-al vagyunk. Hát kis érdekesség, igen. Tehát pont a verseny első körében vagyunk, 51 körös esemény. Látható az állás. Szektoridők. És látod azt is, hogy az ellenfeleknek a gumia hány százalékos, ez egy kicsit fura. Bár ez lehet, hogy úgy lett megoldva, hogy ilyen körülbelüli adatot látsz, csak kapsz a gumik állapotáról. Ez az F1 Manager 100%-osan. Hát nagyon úgy néz ki, hogy az F1-22-nek fel kell kötni a gatyát pontosan, tehát Codemasters-nek ilyenek nevezzük. Jól esik. A szponzorok, van egy külön szponzorfül, gondolom vannak célkitűzések itt is, mint ahogy a Motorsport Managerben, hogy esetleg lehet majd, itt ideiglenesen lejjebb veszem itt magam. Szóval gondolom minél jobb feltételeket adnak, hogyha minél nagyobb célkitűzést
vagyis lehetséges helyezéseket ígérsz meg nekik. Aztán, hogyha teljesíted, akkor jó vagy, ha nem, akkor meg nem. De ki tudja, most ez hogy van megoldva. Motorsport menedzserben ez nagyon jó volt. Azt tudom. Ezek itt tök jól szoktak menni. Ez egy nagyon jó dolog. Érdekes egyébként, hogy ez bekerült a játékba, mivel hivatalos játék. Szponzorok. És ez nem egy gagyi játék. Semmiben nem volt gagyi. Nem volt gagyiskodás sehol. Gondolom eddig. Tehát, hogy a szponzorok alatt mik lesznek, hát valószínű, hogy a valós szponzorok. Hát most egy Red Bullon baszki, ott lesznek majd mit tudom én, ilyen a kitalált szponzor nevek. Tehát ott oda ki lesz írva, hogy mit tudom én, az Oracle azt kéri, hogy 5-ször nyerjél versenyt. Vagy valami hasonló. És ez nagyon durva. Nagyon király. Ilyen a valós, hanem az eddig kint lévő Codemasters-es F1-nél miért nincs például? Vagy mondjuk a Red Bullnak a kormánya miért nincs benne az új játékban, az új F1-22-ben akár? Vagy az eddigiekben miért nem volt benne? Meg ilyenek, tehát ilyen kis apróságok. Tehát itt ez tényleg úgy néz ki, hogy ez tényleg egy hivatalos Forma 1-es menedzserjáték. A Codemasters meg csak egy ilyen költségcsökkentett valamicske. Ura. Hát nem biztos egyébként, hogy ez bug lenne Levente. Lehet, hogy elfékezte Hamilton, ki tudja. Bármi lehet. Lehet, hogy kopott közepes gumin rajtól. Nem tudjuk. Korán ne ítélkezzünk, én azt mondom. Lehet, hogy ez tényleg bug. Lehet, hogy az is benne van rakva, hogy hőkezelték a gumit, a közepes gumit, mint a való életben. Hát elvileg nagyon figyelnek minden apróságra. A valóságban csinálnak ilyet, hogy kimennek egy körre az X gumival, és akkor azon ők rajtolnak a versenyen, vagy a verseny közben valamikor fölrakják. Fene tudja, hogy ez mi volt, hogy volt. Meg ezek a rádióbeszélgetések is nagyon érdekesek. Szerintem ez... Én megmerem kockáztatni, hogy ez benne lesz a játékban. Hát de nyilván most nem kérték meg erre a csapatokat, versenyzőket, hogy beszéltek már rá valamit, hanem eddigi rádióbeszélgetéseket szerintem így kivagdosták talán, vagy az meg lehet, hogy gagyi lenne. Nem tudom. Nem tudom. És gyönyörű egyébként. Versenyzői hiba ismét, sokadjára. Nagyon jó. Strap yourselves in. This is Formula One. És augusztus 25. Hát ez így eléggé korrekt. Mindjárt megnézzünk egy hosszabb videót, pillanat türelmet kérnék. Ez egy hosszabb videó egyébként, hát most itt a Muki darálja a dolgait. Fiamet mardokos nincs, esetleg az nem lenne jobb, de szerintem legyen ez, mert igazából itt a játékmenet a lényeg, ő ne takarjon ki nekünk semmit. Arabban meg kirakosgatja mindig a fejét, és... Vagy várjál, most rossz videót hagytam itt? Baszki. Igen, rosszat álltam, akkor ezt nézzük, na. Oké. Na, így rajtolunk majd akkor ezek szerint. And yes, you're not seeing things. This is actually how the game looks. It looks unbelievable. For a management game, the visuals on this are insane. What's up guys, Ara here and azt a kurva, hogy mozognak az autók, de király. Mi? Azt hallottátok? Alonso beszélt. Ne dumálj már, baszki! Are insane. What's up guys, Ara here and welcome to such a highly anticipated video, especially on this... Alonso mondja a játékban, hogy kopi. Hát megőrülök. This channel, because I've been, bringing you guys news videos about this... Ilyenek tényleg meg vannak csinálva, és akkor így ki is van írva, ott a kis térkép. Hát ez nagyon állat. Hova fogom rakni a kamerát?
throughout, you know, its first announcement, all the way through little teasers, little screenshots, but we've milyen jól mozognak az autók, hát kicsit sincs ez a... kind of gameplay to show you from a race here at the Azerbaijan Grand Prix. Now, I recently went over to Frontiers HQ last week to play... Miért van így bedöntve az első kerék, azt nem értem. Ki szemből néz az alpinokon, oda néz. Hogy néz ki ez a döntés? Hát ez mi a rászkarika? Ilyen a való életben is vajon? This race essentially that we're seeing at the HQ, and then they've sent me over this kind of generic B-roll footage to showcase to you guys what it's all about. Itt lehet állítani például, B-roll footage to showcase to you guys, hogy ne harcolj a csapattársaddal, vagy tartsd föl a mögötted lévő autókat. Tehát ilyen utasításokat lehet adni a versenyzőnek. Hát az agyam eldobom. what it's all about whilst I talk about my own personal experience of playing this game. But let's get the first thing out of the way. The big news about the release date of this game. This game is coming out on the 25th of August later this summer. I, for one, think the perfect time to release the game. And from what I've played and what you're going to see today, I think a lot of you are going to be big fans of this upcoming game. It runs on the Unreal Engine, fixen tudunk tartani egy 24 órás adást ebből. The authentic onboard cameras as well, so you can watch your own drivers, watch other drivers. Mi volt itt? Megnézzük. The visuals, yeah, they are really sick. You've got the authentic... Ja, igen, tehát itt lényegében külön fülekre tudsz menni, tehát van 4 különböző fül. A bal alsó sarokba módosítgatja. Yeah, they are really sick. You've van egy ilyen lehetőség. Got the authentic onboard cameras as well. So itt lehet látni, hogy az ERS-t is külön lehet állítani, meg akkor a vezetési stílus ezek szerint. Azt a... Jézusom. You can watch your own drivers, watch other drivers, watch an entire race on this game from onboard cameras. So if you thought, oh, it's going to be a management game, there's going to be a lot of menus, it's not going to be very visually appealing, you're wrong. You can literally play through an entire race and it's like you're looking at the TV cameras from real life. And one other thing to add on, they've got real life team radio snippets. Most őszintén egy menedzser játékban. And the drivers. Just gondoltátok volna tényleg? No more DRS. Copy that. So that was Ocon's actual engineer and his actual voice taken and put into the game. Okay, recharge on, recharge on. Copy that. And it's like that for every single driver and engineer in the game. Frontier have had access to, you know, I'm sure hours of audio that F1 themselves have recorded and obviously stored. And they've gone in and they've got an audio guide to go through, pick out every single little kind of phrase they need for each actionable team radio shot, which just adds into this whole aspect of érdemes nézni az autók mozgását, hogy hogyan mozognak. Nem megy beszélárnyékba például Ocon. És kinek az autójába ülünk? Oconéba? Ocon, igen. Oda néz. Brutál komoly. Hát ez... nagyon király, de jó. Na. Ja, megállítom itt egyből. Negyedik vagy annál jobb helyezés a célkitűzés az Alpinnál? Nem semmi. Scouting, az is van. Meg lehet figyeltetni. A versenyzőket, mérnököket talán. I'll be showing some more later on in the video, but let's look through now the new calendar system in the game there. You click the top right to kind of go on and continue, and that will always take you to the next important. Ja, és akkor itt van mondjuk Bosung. Az F2-es versenyző, ugye F3, F4-es versenyzők is lehetnek. Itt láthatjuk a szerződését, mennyit keres, mennyire lehetnek kivásárolni.
important task you need to action. And that's also going to be a lot of the time is going to be taking you to the email system where you'll get all the prep from your engineers down to, you know, new parts design, scouting, board member updates and whatever. So right now we're looking at the screen for the race preparation. So before every single race, you'll go to the race weekend preparation, and this will include overviews of the circuit, obviously the real life data that they've got. Édes Istenem. Édes Istenem. Úgy gondolom, hogy egy ilyen grafika nem kell. Nem kell, hogy egy játékmenedzser kategóriába tartozzon. You know, looking at the different sectors, the sections by speed, so that may help inform you. You know, you can see a lot of purple there, so straight sections indicating you need kind of good top end speed, low drag, so that will inform you potentially ahead of time if you looked ahead on the calendar to, okay, I might want to plan a part in accordance with this. It also gives you expected strategies, previous race records, and, you know, likelihood of safety cars, virtual safety cars, and such like that. So that's all data they've got from real life to help inform the way you may... Baszki, mennyi információ van, nagyon komoly, és csomó statisztika, tele információval, minden. Nagyon szuper. Plan out your race. Of course, like every other race in Formula One, things go differently, but of course you've got to try and plan as best you can and be the best manager you. Konkrétan ki lehet választani a célkitűzést is, hogy mi lesz az adott hétvégén. You've also got performance targets for qualifying, race, and then general add-ons you can add on, and obviously that will get you potential cash rewards, or can also incur some losses if you go for too much of a lofty performance target, let's say, and try and bite off more than you can chew. So this race preparation area is the go-to bit just before you get into the race weekend. Speaking of, let's dive back into that and show you some more gameplay of it. Hello from Baku, where we're looking forward to a weekend of racing among the medieval and the modern, here at the Azerbaijan Grand Prix. Drivers will be battling it out on the streets of the Baku city circuit, a real contradiction of a track. From the long main straight, where the less drag the better, to the tight turns where downforce is a necessity. Teams are going to have to work hard to get that balance right. We're about halfway through the season now, and there's still plenty of time for everything to change. All eyes are on the teams and how they tackle the rest of the year. There's nothing like a race weekend in Formula One. So some really awesome cutscenes and videos. Jézusom! Pálya alkalmazkodás 100%-os, tehát hogy ezt is valahogy lehet befolyásolni. Az autónak, tehát hogy az autó ismeret milyen, tehát ilyen információk is befolyással lehetnek a pilóták teljesítményére, meg hogy az autóbeállítás ilyen állapotú. Hát baszki, ezt nem hiszem el. Vistas meet you every time you. A szabad edzések, igen. Őrület. Into a race weekend. Egyes autó, kettes autó. Időmérőn vagyunk. 3 körre van megtankolva mind a 2 autó. And they, for work in progress, they look really, really awesome. So in this Le lehet szimulálni eseményeket. example of gameplay. Ne! Le szimulált, baszki, kezed eltöröm. Simulating through into the race. Hát This is megőrülök. footage I've been sent from Frontier, so at the moment they didn't want us to kind of, you know, get too bogged down Kopám with the leszakad. nitty-gritty of Ki fogja ezt practice quality. leszimulálni? But of course, when it comes to actually playing Hát this az game for föl se real, when it telepítse. comes out, I think you're going to want to get És into nézzen itt a háttérben, hogy mozognak a komplett csapat. the nitty-gritty of practice and quality to learn. Itt van végül az eredmény. 9.
about the strategy, try and build a kind of strategy. Pilótáknak a képességeire lennék majd kíváncsi. Egy pilótát mondjuk kiragadhatnánk, megmutathatnánk, hogy mondjuk Alonsónak milyen képességei. Nem az, hogy rivalizálás legyen, csak hogy mit nézek, mi alapján van eldöntve, hogy egyik jobb a másiknál. For the race then, but let's jump into the race. Race day has arrived and the time has come for these drivers to fight it out wheel to wheel. Alpine demonstrated a lot of grip. Kíváncsi lettem volna arra, hogy mert igazából az időmérős stratégiát is be lehetett állítani korábban. During qualifying here, and will be hoping that the hard work pays off when it comes to the race. It was a good result for Alfa Romeo in qualifying. Hopefully they can keep up that momentum for the race. And the race will be taking place under blue skies. That means the team should be able és Karun Sáncok beszél háttérbe. Többszörös legenda. Well, whatever happens, it's sure to be a tremendous race day. Ő nem egy hülye gyerek egyébként, tehát vannak jó elemzései. Voltak, legalábbis hallottam egy-kettő. Practice and quali, we'll be given some example strategies that we may want to choose for our drivers. Of course, if you do practice and quali, the strategies will be informed by the data you've collected, the things you've done in practice, and obviously then with how quali went for you, you might want to change your strategy and tactics of how you're going to approach the race. Let's say if you didn't get into Q3, for example. And this whole time you've got to remember as well, guys, that this is a game that's going to be played on consoles and PC. It will be available on the PlayStation 5 and the Xbox Series X. So it's a game that, you know, a management game typically might be quite data heavy and a bit daunting, but from playing the game and speaking to developers, they've tried their best to keep it open. So if you don't want to do that stuff, you can simulate it and you can, you know, tease your way into the world of Formula 1 and this management game. And if you're like me, if you're an F1 nerd, you can dive all into it and get stuck in. So if we just replay through that little scene there, we can see the strategy. We've kind of seen this before in the screenshots we talked about. You can adjust the strategy very easily with the different tire, you know, the stints you're doing, the window you've got. You can then also action the amount of fuel you're going to start with. So like set up, obviously get a drive, got the car parts, just, but you do have some space. Have now taken position on the grid, and it's looking like a cloudy day. Let's take a look at the Alpine. They might not be in the top 3 spots. Kis húsvéti tojás a bal felső sarokban. Tessék figyelni, szóljatok, ha mehet. Mehet? Jó. Take a look at the Alpine. They might jó nehéz lehetett. not be in the top 3 spots, but things could change fast once the race Alig gets várt, hogy underway. letegye. Further back, we've got Esteban Ocon. They'll be starting the race from the bottom half of the grid, so there's a fair bit of ground to make up. And we're just moments away now. Here we go, with the Azerbaijan Grand Prix. De jó. And it's lights out, and away we go! So now we're back at the race gameplay we actually kicked off this video with, but now I'm going to actually talk about the details of the screen that you're looking at, basically. So let's go through from left to right, I guess. On the left-hand side, you've got the ladder, and that's the authentic, you know, very much more chance of rain. Let's say in the I played, you'll also be in pretty easy and intuitive to kind of jump in and out, you know, mi a fene? play Várjál. to lend you a hand. We've spoken about the visuals being really cool, but action you may have missed. It's going to be maybe focused more on Egymás mellett, uraim! Egymás mellett! overtakes that if you missed, you can watch in Ez nagyon replay, adja. in-game replays of what's happening. So you can, you know, maybe try and not miss the action and almost probably do a better job of keeping up with the action than the real-life TV directors do sometimes in real life. When you speed up the game more than 2 Hát times, akinek gondolom szar PC-je van az so the kind of, you know, classic manager view you maybe expect, so you can see everyone in dots, but I found it really easy and intuitive to kind of jump in and out. You know, if there's a lull in a race, you know, you just need to try and protect the tyres in a stint. You might want to go to this view, speed it up, and then jump back into the action when I can see clearly that my driver is getting close up into some traffic. Akár F4-es pilótát is berakhatsz on this screen, you can still manage the ERS fuel and pace all from here, and also from the left-hand
Tök jó. graph, and you can judge then when you want to create the ultimate call of when you call them in, the one you pre-plan down the figures, and you can, you know, really delve into it and see, you know, where the hell are we losing all this money, where are we gaining it, and you can try and plan for the future, month to month, like I said, or year to year, you know, about, you know, what parts, what big developments you want to do, and you need to try and keep on top of it. And of course that includes manufacturing and designing new parts, which you'll kind of see in the email system, but you can see there you've got the kind of car section where you'll be able to manage different parts you have, because in the car section you have like a warehouse of all your previous parts, and then from there you install them onto the car. Mi? Ja, azt hittem, hogy egy alkatrészből van több. Jézusom, tehát egy alkatrésszel, az autó egyes részeivel, tehát egy csomó mindent lehet majd kezdeni. Jóságos is. Hát ez így elég jó. Hát ez... A meglévő alkatrészt lehet módosítani, újat legyártani. Különböző fejlesztéseket végezni. Hát nyilván ugye ezt majd azt szerint kell eldönteni, hogy milyen pályák jönnek. Tehát okosan, taktikus kell lenni. Ő kell állítani majd egy sorrendet. Mi az, amit egyből megérné fejleszteni. Hát ez jó, nagyon jó. Taktikázni kell kurvára. És itt látható egyébként, hogy tehát külön alkatrészeket lehet, tehát vissza lehet tenni alkatrészt. Akár. Hát félre lehet fejleszteni az autót. Szinte, most így csúnyán fogalmazva, így félig látatlanul. Akár. Ha esetleg félre fejleszted, akkor... Ennyi, így van, tehát egyik másik autóra külön föl lehet rakni. Tehát, hogy egyikre egyik, másikra másik. Őrület. Egy kis apróság. For top end speed or acceleration or, you know, the dirty air, for example. Design and manufacture are two different things in the game as well. So you will design your parts and then you actually have to manufacture them, and you might want to manufacture, you know, duplicates, spares in case your drivers crash. And then at the same time as well, in that section you can also then push resources into researching for next year's technical regulations, which can change slightly year to year. So there will be a kind of natural progression of all our career mode saves, so we won't all be playing the same game by the time you get through a couple of seasons. You might have a very different sort of regulation set and different set of, the grid in terms of the drivers, how the teams are, and it's all very intuitive. You've got kind of recommended blue thumbs up, and you've got green thumbs up to show you the positive changes you've made. And there's also really handy tools on the bottom left there, show rank on grid, show the car 2 performance, to compare both your cars and also compare your car to other teams. So you can directly see, okay, compared to Alfa Romeo, as the Alpine manager, where should I improve my car versus Alfa Romeo in comparison to the next couple of races. Scouting drivers and looking at the Na. Van a játékos megfigyelés. Versenyző megfigyelés. F4-esek nincsenek, akkor lehet, hogy csak F3. F4-ben nem tudom, mit lehet velük csinálni. F4-eseket. F4-eskel is lesz majd valami szerintem. Send our scout out to find more information about them and get kind of, better, a rounded aspect of, what the rating is versus our drivers. Or mennyiben az egyik versenyzőbe? In terms of negotiations and whatnot. Milyen képességei vannak? Van egyáltalán? Looking to replace Piastri, our reserve driver, with a different driver here. So we're going to go into negotiate. Piastri, our reserve. Igen. Ja, hát gondolom fel kell térképezni. Ahhoz, hogy lássuk róla infókat, gondolom én. Teljesítmény, szerződés, karrier, hát... Aha! Van a szerződés. Húha!
have kind of, you know, a set number of rounds that they may be, you know, able to negotiate you with. If you kind of piss them off with by giving them really low ball offers, they're going to be more irked and get less chances to negotiate. So there is a kind of back and forth haggling you have to do sometimes, or you could just smash out the park and give them all the kind of, you know... És nézzek, ahogy leigazolt az Alpinhoz Duent, egyből belekerül a feje az overallba, az alpinos overallba. Egy kis apróság, normálisan néz ki. Wanted from the contract and they'll sign with you straight away. And obviously a massive part of this game is then also improving your staff, your race engineers. You can go out and hire more staff. You know, you can, in terms of the leading race engineers, your head of aero and technical chiefs, but also the kind of backroom staff, the engineering team, the scouting team, the pit crew, those ones that you don't see. Training fókusz, micsoda, tehát konkrétan még a box stábtagokat is lehet edzeni. Ilyen van. Őszintén erre gondoltál? Na ez az igazi, mikor nem neked kell, nem te okozol meglepetést, ülsz a monitor előtt, hogy na most akkor milyen újítás lenne jó, hanem a fejlesztők használják a kreativitásokat és megcsinálják, baszki, meglepnek. Hát a franc gondolt volna erre? Én biztos, hogy nem. Ilyen lesz. You know, around an aspect of you kind of piss them off with by giving, so there is and obviously a massive part more also the kind of by face in the game, but equally you want to add to those teams and you also can train them in terms of the pit crew, you can train the focus. Nagyon jó. Hát tudod, ki fog arra gyakorolni, hogy szárnycsere, mondjuk. Olyan nincs. Hát ha már törik a szárny, akkor vége a versenynek. Már rég rossz. You're actually putting on that task. So if you grow your team, na és akkor itt van a központ. You have more opportunities to korábban nézegettük. Tandem or make things quicker. In terms of facilities as well, you can improve them, upgrade them or refurbish them if they've been there for a while. So factory design center, wind tunnel, CFD, suspension simulator and car part test center. Ez egy olyan videó egyébként, ez egy olyan and other small little tidbits that may not be megköszönő videó a fejlesztőktől, hogy konkrétan van értelme szavazást csinálni, hogy hányas értékeld a játékot? Nem nincs. Better car, but are nice to add on for maybe, you know, an economic stream, or just nice to have, for example. I think that you can actually put a helipad in there as well. But upgrading these facilities will allow us to have more project capacity and therefore obviously make more parts, make better parts, and make them rapidly quicker and extend our knowledge as a team, and that will obviously ultimately get you. Hát ez egyelőre nekem ilyen 9-10-es játék. 9-es felé azért hajlok, mert hogy ne legyen mindjárt olyan magasra értékelve, hát minden játékot lehet hova fejleszteni még. De amúgy kezdetnek 10-es. Egyértelmű, így kell. Baszki. Már még nyilván nem játszottunk bele, lehet, hogy a bughalban lesz az egész. Nem tudjuk. Hát így kell, tényleg. 10-es részemről. Ki értékelni eddig? Eddig látottak alapján. A jövő... Itt a 23-as játék is ilyen lesz, hát egy év múlva. Ez hasonló, nem lesz esetleg részletesebb. Akkor erre már nem fogok 10-est adni, biztos, hanem ilyen 6-7-8. 7-8. That, you know, it will develop into a kind of alternate world of Formula 1 compared to your friends' game. Első játékuk, első ilyen játékuk. Őről lett komoly. Where drivers have moved or how teams are doing, and in terms of how many seasons you can do. Ebben rengeteg potenciál van. Ilyen játékban, egy ilyen alapban. Simulations they've done, it could just run and run and run. So that has been this first ever look of F1. Vannak ilyen kis döcögések amúgy. Just really impressive. You know, I got to play it myself last week. Hát akárhol még igen. But eventually when I do get to play it for you guys for a video, I think you'll see how much fun I was having, because it was just, to be honest, more than anything, I was taken aback by just how visually stunning
it was to say it's a manager game, and then on top of the actual gameplay aspect, I left Frontiers HQ after a very brief amount of time playing it, just basically wanting more. I was just hungry just to learn more about how everything works, the game mechanics, and learn how I could be a better manager, how I could manage the race on the fly a little bit better. And that's, you know, literally perfect. A game like that, wanting you, Ennél lehetne wanting you to többet play more of it fejleszteni. is just exactly what you want, basically. Ezeket nem nekünk if you kell have megmondani. enjoyed this first ever look, be sure to hit the like button, guys. Let me know what you thought in the comments Ezeket below. nekik kell mind megoldani. Get subscribed for weekly Formula One content. I'll see you guys next time. Hát ez nagyon... Azt, te gyerekek, ez a fedélzeti kamera, nézzétek már! Tehát ez olyan, mint hogyha szinte olyan hatást kelt az egész. 80%-ig, mint hogyha való életbe irányíthatnád Alonzót, baszki. Be sure to hit the like button, guys. Let me know what you thought in the Most Okon autójába ülünk. De nem? Do get subscribed for weekly Formula One content. I'll see you guys next time. Goodbye. Here we go. Iszonyat. Iszonyat. Megőrülök. Le a kalappal, tényleg. Na, örülök neki, Nóván. Hát nagyon szívesen. Nagyon szívesen. Örülök neki, hogy ez így jó. Ezért is mentem bele ebbe a partnerségbe, mert tök jó dolog, tényleg. Örülök neki. Remélem, hogy jó lesz majd. Én úgy gondolom, hogy biztos, hogy jó lesz. Hát elég jó a grafika ahhoz képest, hogy menedzser játék. Így igaz, így igaz. Egy 20 elemzése. Ja? Ja, igen. Jó, ezt majd szombaton megnézzük. Okés. Köszönöm, Marcel. Rendben. Hát kékfényszűrős szemüvegre vonatkozik egyébként, Kizsó. A kedvezmény. Aki szeretne kékfényszűrő szemüveget, az paneleknél nézzen szét. Kaphat jó kedvezményt. Hát ha esetleg sikerül olyat választom. Jó. Ja, na. Oksi. Szerintem folytassuk a GTA-t. Ettől függetlenül lehet erről beszélni ugyanúgy továbbra is. Sőt, kötelező? Nem kötelező, de erősen ajánlom. Sokáig voltunk inaktívak.